Story time. Igazából ez a sztori pont most történt velem, körülbelül 2 órája. Úgy képzeljétek el, hogy forgatok egy reklámvideót a Garnierrel, és az a lényeg, hogy ugye ezek hajtermékek, szóval, hogy hajat kell mosni vele. Na mindegy, igazából nem is ez a lényeg, ezt csak így kontextnek mondtam el. 2-3-szor szoktam durván samponozni a hajamat, hogy biztosan teljesen tiszta legyen, és úgy érzem a legtisztábbnak a hajamat. Szóval így a második samponozás közben voltam, és úgy képzeljétek el, hogy látom, hogy hívják a telefonomat. Na mondom, nagyon jó, érted? Ott állok egy bikinibe, a fürdőszobába, teli van samponnal az egész hajam, így a szemem is, és konkrétan csak így láttam. Felveszem, ugye látom, hogy egy spanyol szám hív, mondom, ki ez? Ki zavar ilyenkor engem? A futár hívott, hogy megjött, és konkrétan 2 percig elkezdtem vele. Nem is tudom, nem veszekedni, csak így mondtam neki, hogy találja meg azt a házszámot, ahol én vagyok, mert abszolút nem ott állt, ahol én vagyok, és ez nekem minimum egy 5 perces séta lett volna, és mondtam neki, hogy jöjjön egy kicsit közelebb. Ezt így mind angol-spanyolul, szóval, hogy így ő nem tudott angolul, én meg nem tudok spanyolul, szóval így egy kicsit így kevertük. Mindegy, igazából a lényeg az volt, hogy mondtam neki, hogy oké, várjál, és 2 perc is megyek. Na gyerekek, én most megfogtam, és furra leöblítettem a sampont egyébként még a fejemről, és utána mentem. Szóval maximum egy 1 perc volt, így gyorsan leöblítettem, és futottam ki. Felkaptam gyorsan egy köntöst, ezt így. Felkaptam, és mentem ki. Csúrvizes hajjal, nem volt megfésülve a hajam, semmi smink nem volt rajtam. Na mindegy, kimentem, és ott állok 10 percig, itt, a házunk előtt, és felhívom. Nem veszi föl. Mondom, jó, oké. Elmentem, gyerekek, megkerestem a kertészt, és megkérdeztem tőle, hogy esetleg nem látott-e valami embert, akinek volt egy csomag a kezébe, futárt. Nem tudtam, hogy van a futár spanyolul. Na mindegy, megkérdeztem, és azt mondta, hogy ja, de látott, és arrafele ment. És amúgy pont elkerültük egymást, és 20 percig csak ott álltam, és így keringtem, és kerestem, ő is keresett engem. Ez mind full vizes és köntösbe. És úgy képzeljétek el, hogy amikor már meglátott, kinevetett. Nem viccelek, gyerekek, rendesen kinevetett a csávó, tehát érted, hogy annyira gáznak éreztem magam, el nem tudom nektek mondani. Igazából